Sokan laknak emberek a havason, pásztornépek, más szegény emberek. Fát vágnak, és gondozzák a más jószágát. Erősek, szívósak az erdei emberek, akik nem félnek a vértől, haláltól. Istenről csak derengő sejtelmük van, és úgy nézik a világot, mint a farkasok. Homályos, babonás mesék, nevetlen titkok szorítják agyaikat. Különös dalokat mormolnak, és van köztük, ki beszélni tud az állatokkal. Tekintetükben benne van az egek mélysége és a pokol ijedt félelme. A templomba ritkán ereszkednek le, és a misén elkáprázva hallgatnak. Isten azonban ismeri és szereti őket. Uram, tarts távol a veszedelmet! Azt hiszem, elaludt. Már alig pihegett a lelkem. Még a forróság is kiverte. Úgy féltem, hogy elkésik. Nagy gyertyát is gyújtottam neki. Mi van a kereszteléssel? Tisztelendő úr nem volt otthon. Hát most mit csinálunk? Mihó, a sekrestjés adta ezt a könyvet. Ebből mi is keresztelhetünk, meg vagyon írva. B.S. hajtotta, ahol kell. 2 szekér fát adtam érte. Még szentsót is adott, hová is tevénk. Bizony elvesztettem. Még jó, hogy szentelt vizetes hoztam. Ez a fő. Hű a panciusság. Megfagyott, szétvetette az üveget. Vigyázzon, ez is meg van szentelve.
Ebbe meg van írva, hogy mit kell csinálni. Tudsz-e még olvasni? El nem felejtettem, akkor még tudok. Lám, mire mész? Ha tudnám, hogy ez a nagy T-e, vagy a nagy F betűje. Hadd el. Ha nem megy, hát nem megy. Hiába tevém meg a nagy utat. Valamit tenni kell. Farkas harmadszor jelenti a halált. S a kereszteletlenül hal meg, se ég, se földbé nem fogadja. S a lelke sírva bolyong a havason a világ végezetéig. Már tudom, hogy kell keresztelni. Megolvastam a könyvből. Akkor fogj hozzá. Kicsi Gergely, én téged megkeresztelem. Jó van, Anna. Most maga következik. Nyomjon keresztet, hogy érvényes legyen, mert maga nem tud írást. Gergő legyen a te neved. Gyere te is. Mit akar vele? Életfát jelöltem neki, és azt meg kell érinteni, hogy a fa megismerje a fiamot. Ettől a pillanattól kezdve fának, gyermeknek egy lesz a sorsa. Én mutatlak a havasnak, kicsi Gergely. Én mutatlak a havasnak. Nézz ránk, és ide hallgass, te élő fa. Ime bémutatom néked a te valóságos testvéredet, kicsi Gergőt. Mától kezdve a te életed az ő élete, az ő élete pedig len a te életed. Ez napságtól fogva senki kezet ne vessél rátok, napotok meg ne fogjon a kiszabott idő bételjesüléséig. Amen. Kicsi Gergely, szeret már az erdő.
madarak, ez az ő világuk. Látod, milyen szépek? Soha vagy meg őket. Soha se bázdult. Ez a mi templomunk. Itt nem szabad beszélni. Nézd, nézd! Ez itt a fiam, Kicsi Gergő. Jó nézzétek meg! Ébredjen, tekintetes úr! A rég megviratt. Itt laknak a halak. Nézd, csak nem a te fiad, ez Gergő. Ez aztán az. Tényegyszerű, valóságos kis bikaborjú. Adjon Isten! Adjon Isten! Szereted az ordát, te nagy legény? Ő igen, előbb az anyja megette. Nem azért fejtem ki, hogy újból tejet csináljanak belőle, de azért üres kézen nem ereszlek el. Ezt vidd el, mert játszótárs kell a gyermeknek. Isten áldjon titeket! Gyertek, vigyétek ezt az árva pornyút, hogy többet ne is lassan. Szoptassátok ti, én már öreg vagyok ezzel. Ekkora ajándékot úgyse fogadhatnánk el, Marci bácsi. Nem azért jöttünk. Ha Lőrinc tudott te báránt adni, akkor a keresztapján áthasson egy bornyút. Egy egész borjú. Kicsi Gergő, ne menjetek messzibbre!
fenyvesnek ez a része tiltott terület. Még a vadat se engedjétek rálépni. Vizetek nincs? Mindjárt patakhoz érünk, uram. Ideg a víz, menyecske. Feledjék meg, majd meglátja. Én meg, ha te meg feresztesz. Kinőtt már maga a tekenőből. Szép nagy marha ember, amma bizonyos. Aztán megölelnéd-e? Ölelje meg a Szentgyörgyi hóhért. Tekintetesen az asszonyom ne kezdjék ki, mert kemény vadura van. Deréklegényke, aztán mi lesz belőle? Püspöknek tanítatjuk. Egy ilyen szép asszony azt is megteheti. Egy ilyen szép asszony sok mindent megtehet. A közbirtokosság az egész havast eladta a gyárnak. Azért maga nem úsuljon, mert a csorda részére Siket havas jelöltük ki. Hát ezekkel az emberekkel mi lesz? Az ő dolguk, hogy mit csinálnak. Ki az a kunyhó? Az enyém. Ki engedte meg, hogy ide építsen? Engedély. Hiszen nem szokás az. Az erdő mindenkié. Az erdő nem mindenki, hanem az Arbor fakitermelő részvénytársaságé. A gyáré, itt az ajba. A gyáréva így jobban tetszik. Ezt nem tudtam. Mióta lakik itt? 5. esztendeje. Kinek fizetett lakbért erre az időre? Lakbért. Tréfál az úr. Én nem azért jöttem, hogy tréfáljak, hanem most azt kérdem magától, hogy hajlandó-e az elmúlt időre egy méltányos összeget, mondjuk 150 pengőt lakbér fejébe a legrövidebb időn belül kifizetni? Hogy én? 150 pengőt a saját kaibám után? Ez nem a maga kalibája. Itt minden az utolsó fűszálig az Arbor fakitermelő részvénytársaságé. Fizet vagy nem fizet? Elment az esze az úrnak? Én soha egy krajcát se. Sokat szemtelenkedjék. Mindjárt szétveretem a kunyhót. Amíg mi itt vagyunk, addig nehezen. Gergő! Gergő, mi van itt? Emberek, hallották, hogy mit mondottam? Ez a terület a gyáré. Mindjárt megkezdjük a fakitermelést. Itt tovább senki sem lakhat. Ne rölködjék az úr, mellé úgy sem maradnánk. Mert ahol magik megjelennek onnét, még az Úristen is kiteszi a lábát. Mi pedig vele tartunk. Maguk várjanak. Akar-e sok pénzt keresni? Hát hiszen pénzt nem mondom, szívesen keres mindenki. Nekem egy éppen ilyen derék emberre volna szükségem, aki ismeri a havasnak minden szegletét, aztán ért a fadöntéshez is. Aztán magának is csak akadna valami munkája a kantínba vagy az irodába. Ha jól forgolódnak, megkereshetnek akár 200 pengőt is. 200 pengő. Én nem tudom, én félek. Na, kell-e az előleg? Igen vagy nem? Ha eszed van, Gárgi, nem szalasztod el a jó alkalmat. Akkor töltöd az arantyúkot, amikor neked tetszik. Ne tegyek rá, magadra gondolj. Azt akarod, a fiad és egész életében vadhavason nyomorodjon? Fiam. Kicsi Gergő. Vállalom az állást, uram.
Még ma költözzenek le a holmiukért, majd szekeret küldök. Nem maradhat le az egész szállítmány a vonatról, maga ronda kebébi a Csione! Kapjatok kerékbe! Hajta! Előre! Hagyjátok a dögöt! Dobjátok le a terüt! Gyerünk előre! Neke Gábor, Benedek János, Boda Gáspár, Dénes Áron, Tetre Menyhár, Szeme György, Éles Mózes, Gergely! Farnos János. Tessék István. Maga az új emberekkel kimegy Kútpatakára. Nincs vesztegetni való időnk. Fél napba telik úgyis, amíg kiérnek. Már vasárnapom se legyen. Vasárnapért dupla bért kap. Na, induljon. Mike! Majd később küld át a lakásomra egy liter borral. Jó lesz vigyázni az urára. Havas túlsó szélére küldtem az új munkásokkal. Itt van lelkem. Annyi időm sincs, hogy megszámoljam, mert indulnom kell mindjárt. Miért vállalta? Még a vasárnapot sem tölthetjük együtt. Hadd el, megéri. Dupla fizetést ígért erre a hétre. Jó hírt mondok. Eladó a Bálint Mihály háza. Bálint Mihály háza? Hallás személy. Már szót is értettünk Mihállyal. Azt mondja, hogy nem bánja, ha 2 esztendeig fizetjük is. Házunk lesz. Olyan édes uram. Siess ezen felügyelőt. Fogadjék a tekintetesünk. Van én nekem hites uram. Hites urad? De hol van? Siessünk, emberek. Vihar lesz.
Hé, Gergő, hagyjátok abba! Régen, hagyjátok! Forrá éget! A te kalipádban támad a tűz! Fiam, és a feleségem? Mondják, ő gyújtotta fel, hogy megszabaduljon a felügyelő. Felügyelőtől. Asszony kellett neki, és rátört az éjszaka. Régóta kívánja, érteszegültetett tégedes a gyáron. Úgy hallom, Üdő Marci bácsiék találták meg a szakadékok közt. Ő adott nekik szállást. Hiába mégy, Gergely, nem kapod meg a felügyelő urat. Azon az éjszakán ő is eltűnt. Én, ha neked volnék, inkább az asszony után néznék. Hol fáj? Nem fáj semmi. Próbálj felkelni. Nem tudok. Soha se láttam ilyet. Sehol egy karcolás nincs rajta. Mégis így el van ereszkedve. Pedig az égvilágon semmi baja nincs. Már 3 napja tart ez az átkozott idő. Annyi hó ledúlt, hogy innét tavasz előtt szóba sem mertek. Véges kihozatom Szent Mártonból, doktor. Pénzem ugyan nincs, eladom a szilajtehenet. Várj még vele. Eleget vártam egész télen. Nem várhatom még, amíg az asszony teljesen kiszárad a világból. A doktor már nem segít rajta. Akkor mit csináljak? Mondanék valamit. Várj meg a Somolyói búcs után. Mária talán még segít. Mária. Én mondom neked, Anna, hogy bizonyosan meggyógyít Mária. És vittek hozzám olyan terhetlen betegétes, hogy csak egy célnaszál tartotta az életét. Rém nem is kéne, hogy kiadja az egész erejét. Nekem az ő szent malasztjának egy morzsája is elég volna. Ezeket a füveket Marci bácsi adta. Úgy megerősödöl tőle, hogy a saját lábadon el tudsz jönni Somolyóra. Igen, de üres kézzel nem mehetünk Máriához. Valami ajándékot vinni kéne. Arra én már gondoltam. Jézuskának selyemostort vonok. Fiúgyermek, hát hogy ne örvendene néki? Selyemostor? Hát az anyja is örvendeni fog, hogy örömet szerzünk a legénykének. De mit vigyünk Máriának? Máriának. Kifaragom a kicsi fiát, Jézust. A kicsi fiát. Két orcája, mint két piros alma. Két szeme, két fekete gyöngy. Harocskái fehérek, mint a hab. Szép Jézust faragok, és mi is menjünk a búcsúra. Én kétszer vagyok. Hát te? Anna, te vagy. Jézus, ez mindenképpen. Szép, szép. Csak kicsi baj van.
Kifaragtam én ezen már mindent, és most azt nem tudom, hogy hova tegyem a szívét. A szívét? Ha belül teszem, nem látják az emberek. Ha meg kűjjel teszem, valami baj éri a szívet. Hát te hogy gondolod? Minden szív belül van. Az enyém is, a tiéd is. Igen, igen. Na de az Isten szív az nem állhat úgy, mint a bűnös embereké. Meg aztán, hogy nem is látnák az emberek. Nem az a fontos, hogy kívül van-e, belül van-e. A szív a fontos. De csak arra ügyelj, Gergely, hogy Jézus legyen mindenképpen. Jézus, áldassék a szent neve. Én még esküjjel teszem, hogy az egész világ lássa. Jó vagy-e, Anna lelkem? Bírod-e? Megsegít az Isten. Pihenjünk meg. Anna lelkem! Anna lelkem! Szólj édesanyádnak, kicsi Jézus, hogy segéljen meg. Nem akarhatod, hogy kicsi testvéred árva legyen. Nincs semmi baj. Siessünk. Ó, somolyoríts oda, te főszűz Mária. Ne hagyd el a te beteg szolgálódat. Ó, te mennyország ajtaja, betegek gyógyítója, hajnali szép csillag. Jézus, zarándokságunk kalauzza.
legszent szüze, Krisztusnak anyja, Isteni malaznak anyja, tisztaságos anya, töblőtelen szűzanya, sérelem nélkül való anya, szűzvirág szent anya, szeretetre méltó anya. Csak ezt hozhattuk, mert mi nagyon szegények vagyunk. Ti és azok voltatok. A pásztorokat szeretned kell, mert ők imádták a fiadat legelőbb, még a királyoknál is előbb. Könyörülj hát rajtunk. Érzel-e jobbulás lelke? Mondjad, kicsi fiam, boldogságos Szűz Mária, Boldogságos Szűz Mária, tégy csodát, gyógyíts meg édesanyámat. gyógyíts meg édesanyámat. Tekints reánk, Mária. Anya nélkül nem nőhet fel a gyermek. Nekünk most haza kell menjünk, nehogy elesteredjünk a havason. De ugye nem feledkezel meg rólunk, ó betegek gyógyítója. Gyertek velem, jó emberek, orvos kell ennek az asszonynak. Orvos? Hát Mária, hát a csuda. Csodát csak ott szabad remélni, ahol az emberi tudomány tehetetlen. Őszintén meg kell mondanom, hogy az eset nagyon súlyos. A beteget azonnal fel kell szállítani Kolozsvárra egy specialistához. Levelet visz tőlem a híres orvostanárnak, akinek rendelkezésére állnak a szükséges műszerek. Itt csak ő segíthet. Másként nem felelek a felesége életéért. Itt a szíve. Ne félj, lelkem. Mindjárt itt lesz a híres tanár. Egész Kolozsváron nincs nála tudósabb ember, azt mondják. Haj, ember, betegnek 2 pengője, nincs szállás. Ha legalább egyel még nem toldja meg, reggel kiteszem. Ha jajgatni akarnak, fizessék meg.
Jó napot. Jóságos Isten áldja meg. Hova valók maguk? A Rákosiak istállom. Hogy merték ezt a súlyos beteget ilyen hosszú útveszélynek kitenni? Alsomolyói baráturak ajánlották, és biztattak, hogy csak a tanár úr tudja meggyógyítani. Már én sem tudom. Nem-e? Pedig mennyire bíztunk magába, tanár úr. Igazán sajnálom, kedves barátom, de meg kell mondanom magának a valóságot. A feleségének csak pár órája van még hátra. Az agónia rövidesen beáll. Hát, ha ispotályba vinnünk. Késő és fölösleges. Föl se vennék. Hát, ha megoperálná. Ide hallgasson. Adok egy utolsó injekciót. Jó Isten fizesse meg. Most magához tér majd. Búcsúzzanak el. Anna lelkem! Anna lelkem! Hallasz én? Meghalok, Gergely. Elég baj ez nekem, Anna. Mi az utolsó kívánságod, Anna? Gergely, azt akarom, hogy otthon temessenek el a havason. Csakolom a kicsikkel. Mi atyánk, Isten, ki vagy a mennyekben, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod. Miképpen. Hogy van? Alszik. Nincs valamire szükségük? Nincs. Felgyújtom a villanyt. Azt egyet sem. Az orvos altatót adott be neki, és megtiltotta, hogy zavarja. Alszik? Alszik. Akkor meggyógyul. Meggyógyul. Megyek a patikába. Ne tegye senki a lábát, amíg én vissza nem jövök. Miféle pogány ember maga. Hát, ha szüksége lesz valamire. A tanár parancsolta így. Reggel eljő, és ő felébreszti. No, mi baj van, fiam? Meghalt. Vigasztalódjék. Jobb neki így. Van valami kívánság? Elfelejtettem megkérdezni, hogy mivel tartozom. Egy vizit, egy injekció, 5 pengő.
Itt van Isten. Most mit fog csinálni? Hazaszállítom. Forduljon valamelyik temetkezési intézethez, az majd elintézi. Na, Isten vele, barátom. Temetés? Afféle. Tudni szeretném, hogy mibe kerül a halott szállítás. Hová? Székelyföldre, Rákosra. Koporsó engedély, orvosi szállítás, összesen 500 pengő. Alton 400 pengér megcsináljuk. Igenis, 500 pengő. Annyi pénzem nincs. Húsz, meg 10, az 30, meg 10, az 40, ez itten 50. Nem fussa. Nem tudlak hazavinni, Anna lelkem. Embert kell ölnöm, akkor is hazaviszlek, Anna. Megy a 12-es. 2 órással még elérnék. 20, meg 10 az 30. 30. Éppen ennyibe kerülne a kettőnk jegye.
Rákosra istállal. 2. Megvan a jegy, van a lelkem. Legyen a kannát. Én begyengénék. Hiába nézi, rossz a gál. Igen? Jó ülsz, lelkem. Próbáld meg, hát ha tudna aludni. Nem fáj a fejed. Ne búsulj, reggelre otthon leszünk. Sokat szenvedtünk, csak tettünk 3-féle volt. Az udvarba 2 sorba parancsoltak bennünket, és a sorok közt egy zsákból leöntöttek valami régi dohos kuliszkalisztet, hogy aki éhes, az nyalja. Aztán bevágott közidénk a flektífusz. Hullott az ember, mint ősszel a légy. A katonák nagy messzes gödröt ástak, s lapáttal hentergették be a holttesteket, hogy a betegség ne terjedjen. Mi baj az asszony? Halálos beteg szegény. Bárcsak már otthon volnánk. Nem rász túlságosan a vonat. Tarts ki valahogy, lelkem. Gyertyát kellene gyújtani neki. Otthon akart pihenni szegény a mi temetőnkbe. Temető, temető. Mindegyforma az. Szegény ember vagyok, a szállítást nem bírtam volna. Aztán van egy 5 esztendős fiacskám is. Az nem lehet, hogy még egyszer ne lássa az édesanyját. Jegyeket kérem. Köszönöm. Köszönöm. Menetjegyet kérem. Az enyém és a feleségemé.
Alszik. Rákos következik. Jó Isten áldja meg magukat. Hazaértünk, Anna lelkem. Kelj fel, kicsi fiam. Megjött édesanyád. Jézus Mária Szent nevében. Már még? Megyek. Igazad van. Istenítél a kezed által, Gergely. Kicsi Gergét ne hagyják kietek. Egyet se búsulj utána. Isten áldjon titeket. Vezéreljen téged is. Kuvasz Minyapál, Haragos Máté, Goldberger, Izsák. Tekintetes király törvényszék, a Péter Izsák kontra Haragos Máté ügyben a felek nem jelentek meg. Az ügyben a tárgyalást elnapolom. A tárgyalás új határnapjául szeptember 28-át jelölöm meg. Ezzel a mai tárgyalás véget ért.
Sérteném az urakot, várjanak egy kicsit. No. Mit akarnak maguk? Mi a törvényszék fejével, nem a lábával akarunk beszélni. Na mit akarnak? Mi a kívánságuk, jó emberek? Nekünk semmi egyéb, csak mi volnánk a Csutak Gergely tanúi. Aztán várnók, hogy kezdődnénk meg a tárgyalás. Miféle tárgyalás? A Csutak Gergely. Volt már ilyen tárgyalás kitűzve? A kérdezett ügyet tegnap tárgyalta a vitástanács. Tegnap? Tegnap. Nem igaz, már csütörtökre volt kitűzve. De ma nem csütörtök van, hanem péntek. Terjes igaza van. Emberek, a napokat elszámoltuk. Ő azt a kutyafáját. Elég bajom neki. Ha meg nem sérteném, mi lett szegény Gergelyvel? Nézze meg az ítéletet, jegyző úr. Bűnösnek találta a királyi törvényszék Csutak Gergelyt szándékos emberölés büntettében, és ezért 10 évi fegyházra ítélt. Az lehetetlen. Vége szegény Gergely. Nem lehet neki javítani az ítéletét. Mi bizonyítsuk, hogy ártatlan. Ha kell, meg is esküszünk le. A vádbeigazolást nyert, maga a vádlott is teljes beismerésben volt. Itt nincs mit tenni. De a vállalkozó a bűnös uram. Akkárgette a halálba a Gergely feleségét. Ott tett tönkre minket is. Gergely csak igazságot tett. A gyár a bűnös. Azt tette tönkre az életünket. Nem lehet, hogy elítélték, uram. Igaza van Gergelynek. A törvény világosan intézkedik. A törvény nem tudja, amit mi tudunk. A törvénynek nincs ez a szíve, ha az ártatlan sújtsa. A törvényt nem lehet bántani. Ez az ügy be van fejezve. Elmehetnek. Volna egy kérésem, tekintetes törvénybíró. Na mi a? Nem lehetne. Ha lehetne, én átalvenném a Gergely büntetését, uram. Maga? Öreg ember vagyok már. Nem kellene árvát felnevelnem, s a főt csak megkönnyebbülne, ha börtönbe érodhatnék. Akkor minket ítéljenek el. Uram, már nem igazság. Mi ítéltük halálra a gyárat. Ha Gergő nem, akár kifelgyújtotta volna közülünk. Uram, mi is itt vagyunk? Ide, hallgassatok, emberek! No. Tudja mit? Hossza föl Gergő büntetését mi közöttünk. Aztán kire amennyi jut, azt leüli. Aztán így a kecske is jól lakik, meg a káposzta is megmarad. Hát nem jó kitanáltam. Derék emberek maguk, atyafiak. De hát a törvény világosan intézkedik. Itt nincs más megoldás. Ebben nyugodjanak bele, aztán menjenek szépen haza. Hát ha az apján nem is, hát legalább ezen a szegény, ártatlan kicsi gyermeken segítsen, uram. Se apja, se anyja, senkien nincs szegénynek. A gyermeket a törvény szerint az illetékes község gondozására bízzuk. Kérem, jegyző úr, még ma tegye meg a szükséges intézkedéseket. Maga pedig addig vegye gondjaiba a gyermeket. Nekem elég volt. Gyere itt előbbre. Mi az te? Mit látsz? Valaki járt itt. Alig, hanem csendőrök. Ez egy Gergelyt hajszolja. No, Isten áldjon titeket. Isten áldjon.
Aztán karácsonyra mit üzentek? A pap megvárjon-e az éjféli misével? Münket ugyan hiába vár. Ha már itt a havason felejtett szent felsége, mi se futunk utána. Igazad van, legalább jó kialusszuk magunkat. Jasszom magamat. Kutyának való sorsuk van, az bizonyos. Tavaly is a kormos bikával törettek utat a rengeteg hóba, szinte ott veszett a drága bika, s mégsem tudtak eljutni a faluba. Hó, virág! Féli Mise, orvon a szó, fényes, réges, szép templom, tömjén, az egész falu, evangéliumok. Semmiképpen se ünnepelhetünk, hogy süllyedjen el ez a pogán havas. Igazad van, csak nekünk nem lesz karácsonyunk. Pedig megcsinálhatnunk Mit? az éjféli misét. Pap nélkül? Nem kell oda pap. Templom nélkül? Templomnak ott van a kölig. Jászol csinálnunk belé, és megjátszodnunk Jézuska születését éppen úgy, hogy meg vagyon írva. Aztán hogy játszodnunk meg? Hát, mi Hók Trésinek fia született. Azt oda tennők a jászolba, aztán oda hajtanunk egy néhány juhot, és barmot, amíg rea lehőjenek. Az egészet kivilágítanok, szurkos kaláfényivel, mi pedig elénekelgetnénk, s elimádkozgatnánk. Hát úgy valahogy. Nem vagyok gyermek, hogy játszodjak. Én az ujjamat sem mozdítom szent felségért. Legalább egy pakli kártyánk, ha volna. Na, gyertek emberek, eleget ültünk. Legalább jó kialusszuk magunkat. Jasszom magam. Biztosan az urak vadásznak. Ki az? Te vagy én Feri? Úristen, hiszen ez Gergő a gyilkos. Mondd el minden világot. Zárd be. Rejts el valahová, mert jönnek. Kik jönnek? A csendőrök. Tepely lábánál meglőttek. Meglőttek? Meg. Eltaláltak? El. Hol? Itt ne a lapockán alatt. Azért vagy véres. Azért. Az elég baj, a nyomodon mindjárt itt lesznek. Esik a hó. Keresetnek. Akkor nincs baj. Füttözzél. Nem fázom. Nem ennél valamit? Nem vagyok éhes. Inkább egy kis vizet. Most már nem jöhet senki, az ördög se találna ide. Mit gondol? Megmaradsz, vagy megmurálsz? Nekem vége. Csúflövés volt. Csúf. Istennek se értem a dolgodat, Gergő. Mi a tűzlangjának nem maradtál a jó meleg temlecbe, ahol minden kényelmed megvolt? Miért kellett kifussál a bajba, a nyomorúságba? Gyermek miatt. Van már fél esztendeje, hogy semmi hírt nem kaptam felőle. Aztán itt van Szent Karácsony is. Reám jött, hogy
Csináljak nekik kicsi karácsonyfát, jászolkát, Jézuskát, és együtt énekelgessünk el mellette. Kicsi harisnyás kéne neki, kicsi csizma tére, gónyácska, jó meleg kurticska. Hisz nincs senki, aki gondoskodjék róla. Hát ezért. Jól tetted, Gergely, hogy megléptél. Reggel bémenyek a faluba, és kihozom a fiadat. Ugye kicsi Gergőnek hívják. Annak. Aztán legyen, ami lesz. Dőljünk le, Báli fertályórát. Eltőtt az idő. Nyugodjunk valamit. Mi kell? Mi a fenének nem alszol? Nekem mennem kell. Hol súlyba mennél ilyenkor? Én a más világra. Újra megindult a sebem. Be kellett volna kössük. Kinek jutott eszébe? Mégis hiába lövetém meg magam. Mégse láthatom a legénykét. Elég éreztellem a dolgot. Ha legalább fél napig tartóztatni tudnád a halált, míg megjárom a falut. 3 óra oda, 3 óra vissza kell ebbe az időbe. Ne verd miatta a fejedet. Úgyes késő. Én még ezt megpróbálom. Egyet se. Nem egyebet mondok. Te jó voltál hozzám. Tehet adtál. Elrejtettél a csendőrök elől. Azt úgyse érdemel. Te azt tudod, hogy 1000 pengő van kitűzve a fejemre? A szép pénz. Ez az 1000 pengő legyen a tiéd. Ádám. Te, kinek gondolsz engem? Ne járjon a szájad. Szólsz a jegyző úrnak, és mindjárt kifizet. Csordabásztorok, midőn Betlehembe, csordát visznek éjjel a mezőbe, éjjel a mezőbe. Gergő, kicsi Gergő, elkem fiam. Milyen szép kicsi csizma, Gergő. Ne félj, nem fázol meg a télen benned. Na várjál, mindjárt behívom az édesanyádat, és... Anna! Anna, te!
Nagy Gergely, nézz körül, az ott kupás tető, sugó havas, gyilkos bérc, azok a kéklőhegyek a Kárpátok, azon túl a nagyvilág. Sajnálod itt hagyni? Gondold meg, Gergely, hogy szép az élet, jó a nap, édes a patak víze. Sajnálod itt hagyni. No, nem akkor. Isten veled, Gergely, neked van igazad. Mert ebből a hegyekből, völgyekből, ebből a gazdag, nagy világból annyi se volt a tiéd, ahova a könnyed lecseppenst. De a nagy útra nem ereszhetünk egyedül. Igaz testvéredet a fészét mellé teszem. Becsüld meg jól, mely jó szerszám. Ki tudja, milyen erdők vannak a más világon. Csak azért jöttem, hogy bejelentsem, hogy gyilkos Gergelyt, ki megszökött a tömleszből, az éjszaka sebesülten egymagam elfogtam, és most kérem a fejére kitűzött 1000 pengőt. Szégyelhetné magát. Éppen ma, karácsony napján akarja ezt a pénzt fölvenni. Ráér máskor is. Nekem most kell. Miért éppen most? Nekem azért, mert ma van karácsony este, és én azon a pénzen kicsi csizmát akarok venni. Kicsi csizmát a legénykének. De ne öttire adja. Árva gyermek nem vehet minden percbe lábberit. Jó, hát akkor jó. Váljak te! Kicsi Jézus meg a szamár közé. Aztán megszoktattad, hogy nyugodt legyen. Vajon te? Nehéz a kis gyerek a Jézuskának. Itt a havasokon az élet is nehezebb. Jézuskának is nehezebb kell lennie, hogy kibírja. Tudja ezt szent felsége. Bátni, hogy a fárkasok nyivasszanak meg, hát nem tudjátok, hogy a kicsi Jézus jásztanál vagytok hivatalosan. Már jönnek! Mennyből az angyal lejött hozzátok, pásztorok, hogy Betlehemben sietve menni lássátok. Testvért hoztam neked, kicsi Jézus. Olyan árva elhagyatott szegény, mint ez a te néped. Szólj lelkem édesapádnak, hogy gondja legyen reánk, hiszen ma hónap annyi hely se lesz ezen a világon, ahol te megszülessél. Kicsi Jézus köszöni a ti hódolatotokat. S azt mondja az én szájam hától, hogy a levágott fa újból kisarjad. Az elrepült madár eszmé visszatér. A meghalt ember helyett új ember születik. S akármilyen nyomorúság szakadjon reánk, itt kell éljünk ezen a földön a világ végezetéig. Nem én mondom, hanem maga az Isten. No,
Te így menj oda, és játszodj.